Te hol vagy otthon? Igazából én Szerbiába születtem, és családom mai napig ott lakik, és az jut eszembe, hogy mindig mondtam, hogy itt vagyok itthon, otthon meg otthon. Tehát Szerbiában vagyok otthon, itt vagyok itthon, de ez igazából már megváltozott, vagy megfordítódott, vagy kicserélődött, de mondjuk azt sem mondanám. Tehát mindkét helyen. Van kedvenc helyed a színházban? Színházban? Nincs. Azt nem szeretem a Radnóti Színházba, hogy kicsi, olyan szempontból, hogy nem lehet telefonálni, bőgni, meg aludni. Nem tudsz elbújni? Mindent lehet, de rendesen egyiket se lehet. Nem tudsz elbújni? Nem. És szeretsz elbújni? Időnként szüksége van az embernek rá. Téged elsősorban ösztönös színésznek tartanak, és többen írták már rólad, hogy valami olyat tudsz, amit kevesen, és megfér a technika az ösztön mellett, vagy ezek küzdenek egymással? Én is sokáig azt gondoltam, hogy így nem tudom, hogy valahogy így meg lehet élni, el lehet lenni, végig lehet csinálni úgy valamit, egy pályát, hogy technika az másodlagos dolog, mert nem az a lényeg, nem tudom, de időnként nagyon fontos, vagy tök fontosnak tartom azt, hogy technika, de pont attól, hogy ne tudjanak az emberbe belekötni. Tehát, hogy igenis azt is meg kell tanulni, de csak azért, hogy még ez is, vagy ezt is tudja, éppen pont nem az a lényeg, vagy nem tudom, de hogy ne lehessen belekötni az emberbe, vagy kibillenteni. És ezt kontrolláltan és harmonikusan tud működni együtt, hogy ösztön és technika? Hát attól függ, hogy mit csinálsz, attól függ, hogy milyen előadást próbálsz, vagy milyen darabot. Meg ugye az azért ez tanulható dolog. Tehát nagyon sokat kell színpadon lenni, nagyon sokat kell játszani, sok mindent kell megtapasztalni, sok mindent meg kell kipróbálni magad, hogy lásd, miért van idősebb színészeknek jó technikájuk. Hát ez egy abszolút tanulható, valaki fogékonyabb rá, már fiatalabb korában, vagy jobban érdekli, vagy nem tudom, de tanulható az évek során, és hát meg kell tanulni, azt hiszem. Mi az, ami aggaszt a világban? Jézus! Sokszor a praktikus dolgok is aggasztanak. Most például az aggaszt legjobban, hogy csinálom meg az adóbevallásomat, és így teljesen gyomorgörcsbe vagyok tőle, mert nagyon nagy problémáim vannak ezekkel a dolgokkal az életben, a praktikummal, mint olyan. Nagyon komoly problémáim vannak belőle, és sokszor rámegyek. Sokféle embert formáltál meg a színpadon, tehát akár a Nyúlszáj a Fájban, vagy a Hedda Gabler címszerepe, a Kate az Édentől Keletre című előadásban, vagy maga Lír király, vagy Róza a Boldogtalanokból. Van olyan karakter, vagy ki az a karakter, akitől a legtöbbet tanultál? Vagy akár magadról is? Hát ugye azt szoktam is mondani, hogy a szerep az mindig több, mint mi, és ez a jó ebben az egészben, hogy ezek csak így hozzátesznek, ezek a szerepek. Tehát, de te sose tudsz elég lenni hozzájuk. Nem tudom. Ami szakmailag nekem nagyon-nagyon érdekes, hogy például Zsolti Sándorral csináltuk a Vágy villamosát, ami az elég híres előadás, és
kvázi, mint olyan ellenszereposztás, mert nem úgy, hogy nem Stellát, szerintem más így nem adta volna nekem, vagy nem gondoltak volna úgy rá, mint hogy Zsótér Sándor. És például van érdekes, hogy máig játszik, és ebben a szerepben érzem én azt, hogy így szakmailag nagyon sokat tanulok belőle. De nyilván azért, mert nem csinálok ilyen szerepeket, nem, igen. Tegnap is játszottuk, és csak így pont eszembe jutott ez, hogy valahogy úgy finomnak lenni, úgy használni az agyamat, ahogy Stellának kell, nem szoktam a szerepeimben, és közben meg érzem a vice verzáját máshol is, vagy más előadásokban. Ez tök jó. Igazából engem az érdekel, hogy valami egy jó ügy legyen, egy jó anyag, egy jó darab, jó rendező, jó partnerek. Nagyon kevésnek tűnik, de közben ez nagyon ritka. Most tényleg a Hedda Gablert, ahogy játszom, és ott 9 vagy 8 előadás volt belőle is, már teljesen máshol tartok, mint amikor próbáltunk benne. És közben tudom, hogy bármeddig fogom játszani ezt az előadást, tehát soha nem lesz, nem hiszem, hogy na most úgy eljátszottam a Hedda Gablert, vagy nem tudom, tehát 10 év múlva is mindig van benne egy sor, egy gondolat, ami új, amire akkor jövök rá, vagy előtte, vagy utána. Ez egy nagyon jó játék, tehát nem lehet elkészülni vele, és engem ez izgat mindig újra próbálni benne. Úgyhogy tudod a biztos cölöpeket, hogy mégis mettől meddig, meg hova tartasz, de hogy valami ilyesmi. Olyan kérdés van, amit szerettem volna tőled megkérdezni, és azt hiszem, hogy ezt most kell, hogy feltegyem, hogy tényleg sohasem lehet azt mondani az előadás után, hogy na ezt megcsináltam. Szóval ilyen nincs. Biztos van egy kor, meg egy olyan életpálya, meg tapasztalat, meg mi egymás mögötted, amikor úgy. De szerintem majd csak remélem később jön el nekem az életembe. De szerintem fiatalon nem is egészséges, túlságosan elégedett magával, mondom ezt. Másrésztről meg arra jövök rá mostanában nap mint nap, hogy ezt a pályát, vagy ezt az egészet önbizalom nélkül meg nem lehet csinálni. Tehát így nem tudom, valahogy a szerénységnek, meg az önbizalomnak valami olyan jó mesdjén kell létezni, tehát, hogy attól a pillanattól elhiszed magadról, hogy te jó vagy ezt megcsináltad, vagy nem tudom, akkor vége az egésznek, de különben, hogy nem úgy mész be színpadra, hogy igen, te ezt gondolod, tehát hogy nem bízol magadban, akkor meg nincs értelme. És ez nem is, most ebben valami ilyesmi van nekem, hogy ez nem is az, hogy most nagyon sokáig így, hogy hallgattam ezért, hogy mennyire vagyok tehetséges, hogy mennyire nem, azt gondolom, hogy nem is tudom most meg hány éve vagyok, hogy csinálom ezt. Mikor végeztem a színműn 2009-ben, nem tudom, most 2014 van, akkor én 5 évet csinálom ezt, ugye? És hogy még mindig csinálom, tehát akkor ez valamit, oké, rakjunk erre pontot, hogy most tehetséges vagy, nem. Nyilván néha igen, néha nem. Itt vagyok, ez oké, nem ezzel kell foglalkozni. De mostanában valami olyasmi érdekel, hogy hát, hogy lehet az életet meg a színházat. Tehát én, Petrik Andi, próbálok minél önazonosabban lenni az életbe. Ez azért rohadt nehéz, lássuk be. És hogy mennyit tudsz ebből átmenteni a színpadra. És ez egy szerepen belül, és most mit tudom én, lehet tényleg Shakespeare-től kezdve, mit tudom én mi, de hogy mennyire, tehát az önazonosság érdekel, és az a kettő nagyon összefügg, tehát nem valami ilyesmi, hogy én vagyok én, de én közben egy színésznő vagyok, hogy nem, valahogy ezt így nagyon fejfej mellett kell csinálni, mert azt gondolom, hogy hosszú távon ez így fog kamatozni, vagy így nem fog egy színész megbetegedni bárhogy, vagy ennyi, és ez tök érdekel, ezeket keresgélem szerepeimben mostanában. Egyre többet dolgozol kamerák előtt is, és neked van olyan meghatározó film az életedben, amit többször is megnéztél, vagy ahova visszanyúlsz időnként?
Érdekes, hogyha valami film így nagyon hat, nem vagyok az a többször megnézős egyébként. Nem, de most például legutóbb valamit meg kellett néznem megint a Lars von Trier Melankóliáját. Ez nekem nagyon beütött akkor, tehát így. Másodszor? Nem, először. Nem tudom, 3 éve néztem meg. Kijöttem a moziból, és így, hát most nem tudtam eldönteni, hogy örüljek-e, vagy nem annak, hogy élek, vagy nem tudom. És most megnéztem egy olyan 2 hete megint. Mert másmilyen volt, meg máshogy. De mit akartunk mondani? Hogy kamerák, meg nem tudom, ugye? Hát, hogy egyre többet találkozol a kamerával. Igen, és ez tök szomorú dolog szerintem, hogy Magyarországon, ezért ez nagyon külön a választott. Ez van, tudom, hogy vidéken vannak tök jó színészek, akik életükben nem álltak kamera előtt, és ez igazából nagyon, hát, szomorú dolog, hogy ez van. Remélem, hogy most majd változnak a dolgok, hogy én abszolút optimista vagyok, de szerintem tök fontos, hogy egy színésznek, hogy nézzük meg csak a nagy öregeket, vagy nem tudom, tehát így az volt, hogy reggel színházba próba, délután szinkron, rádióforgatás, dobálták vissza a forgatókönyveket. Nekünk ez úgy nincs megadatva, és szerencsés helyzetben érzi magát az ember, ha ott csinálod, még időnként, ne adj Isten, még jót is. Úgyhogy engem abszolút érdekel ez nagyon. Mindig azt érdekli az ember, ami ritkábban adatik meg az életében, a munkája területén, meg ami nem, hát igen, szeretném. Ja. Kerülöd a veszélyt, vagy jöhet? Veszélyt? A veszélyt. De milyen szempontból? Az életemben? Igen. Múltkor beszéltem nagyon kedves barátommal arról, hogy egy kicsit lenyugodtam, de örülök neki. Tehát így azt gondolom, hogy nagyon úgy néz ki, hogy remélem 35 éves koromban nem leszek az a megbolondult nők, úristen, még élnem kell meg, mert ami belefért eddig, az benne volt, és most is, vagy nem tudom, de agyamnál vagyok, mert muszáj agyamnál lennem valamennyire. Tehát volt egy-két szituáció az életemben, hogy nem tudom, hogy éltem túl, és nagyon jó, hogy túléltem, többet nem akarok ilyeneket, mert felnőttek lettünk, vagy muszáj egyszer csak annak lenni, hiába nagyon nehéz, meg szenvedek az adóbevallásommal, de hogy a igénytelenségnek gondolok már úgy hülyeségeket csinálni, hogy abból annak olyan vége legyen, hogy te igénytelenségnek gondolom. Mi az, amin próbálsz változtatni? Változtatni? Talán egy picit toleránsabb igyekszem lenni az emberek felé. Igen, a saját öntörvényűségemből kifolyólag így, ami nekem jól esik, nem tudom, de ez nyilván összefügg az, amit az előbb mondtam, hogy felnő az ember, vagy nem tudom, igen, talán toleránsabb vagyok. Változtatni, hát pont ezek a dolgok, hogy a praktikumokat megtanulni, és nem úgy megtanulni, hogy teljesen rájuk menjek, de nem, tehát tényleg ez nem, tehát nekem néha valami bankba valami ügyem van elintézni, akkor képes vagyok előtte, nem tudom, egy hétig így, majd holnap, mert holnap, mint az ördög, vagy a halál meg az öreg asszony, hogy az ajtóra írja, hogy majd holnap. Olyan lelki problémáim vannak legszívesebben, én néha bedobnék valami felest, mielőtt elmegyek bankba, és mekkora, hogy teljesen rámegyek az ilyen hülyességekre, és ezt meg kell tanulnom, de azt hiszem, hogy ezen is most épp változtatni próbálok, meg ugye az étrendemen. Nekem most le kell fogynom egy filmhez, és ez most nagyon izgat engem. Azt, hogy meg tudom-e csinálni, vagy nem, és nyilván meg tudom. Egyszer azt mondtad valahol, hogy mindent kibírsz. Igen, minden változik, nyilván nem bírok ki mindent, de eddig még kibírtam mindent, vagy nem tudom. Nem, de ez most ilyen jó versenyfutás magammal, ezt most nagyon élvezem. Így számolom a kalóriákat, mint egy hülye, de én életemben nem fogyókúráztam, vagy ilyenek, ezt nem tudom csinálni egy napig se. De hogy ugye ez
valami ügyhöz vezető út, akkor ez máshogy kódolja az agyam is. De egyébként ez most nehéz nekem. Tehát így írogatni 800 kalóriát, és akkor így 2 deci bor az 160, és mit csinálni? Tehát ez most nagyon része az életemnek. Akkor egy ennyire meghatározó munkája van az embernek, mármint hogy a napjait meghatározó. Mennyire lehet elfelejteni a színházat? Mennyire könnyű vagy nehéz félretenni és nem gondolni rá? De mikor? Akkor, amikor éppen szabad napja van, ja. Szabad estéje. Lehet ezt félretenni? Attól függ, hogy milyen periódusban vagy, szerintem. Tehát van, amikor próbálok valamit, és nagyon rajta pörgök, tényleg abba vagyok éjjel-nappal, és ne adj Isten, van 2 nap, hogy nem próbál. Mondjuk a Hedda Gablernél így utáltam a vasárnapokat, meg féltem tőle, hogy akkor most mi lesz, hogy most hogy leszünk Hedda, és akkor is, de így nagyon vártam, hogy vele legyek, vagy nem tudom, vagy hogy dolgozzunk rajta, meg igen. De például, amikor úgy nem próbál az ember, van mostanában, hogyha nem játszom, rettenetesen élvezem, annyira jó így nem csinálni sem, mint hogy csinálni, de teljesen más. Mert van, hogy az ember, azért mondjuk ki, tehát szerintem munkamániás vagyok valahol, mert nagyon fontos ez, meg lételemem az, hogy dolgozzak, de az is egy nagyon ez egy tanulható dolog, hogy megtanuld jól kitölteni, élni azt az időt, amikor nem színházzal, vagy nem a munkáddal foglalkozol. Tanulható dolog, és most ezt is tanulom. És jó. Tehát olyan ijesztő, mikor látsz színészeket, és tényleg így, tehát, hogy így mindig színészek, mindig, és nem is tudnak róla, vagy nem tudom, és lehet, hogy én sem tudok róla, és nem tudom, hogy van, de így valahogy rá kell látni magadra jól, vagy nem tudom. Mit tartasz a legnőiesebb tulajdonságodnak? Jézus! Nőiesebb? Hát ezt mondják meg mások. És mit tartasz a legférfiasabb tulajdonságodnak? Hát azért az, hogy azért viszonylag egyedül csinálom az életemet, és nem félek. Egyedül. Mi volt a kedvenc meséd gyerekkorodban? Emlékszel rá? A Kis Hableány. Vagy így a mesén, vagy így olvasva. Ezt én, az a Disney rajzfilm, azt szerettem mindig. És ki volt a kedvenced belőle, emlékszel? Ficáka. Hal. De nem tudom miért, egyébként szerintem az a legsemmilyenebb, de úgy olyan kedves volt. És mi volt az legutóbbi jó cselekedeted, amire emlékszel? Jó cselekedetem? Szerintem jó tulajdonságom az, hogy így önzetlen vagyok, vagy adakozó, tehát most így. Én nem is ezt mesélném el, hanem inkább az, hogy engem most ebben olyan sok jó dolog ért ilyenekbe, pont, hogy elhagytam a pénztárcámat házam előtt, és megtalálták, és visszahozták nekem. És ugyanaznap elmentem a postára, ahol nem tudom, 10.160 forintot kellett befizetnem, és nem 10.100 volt nálam, de volt nálam 1 euró, és ott hülyéskedtünk, és mögülem így ketten is előléptek, hogy így adjunk, vagy így nem tudom. És így, ezek jók. És ez nem hiszek semmilyen lilába, de hiszem, hogy ezek így működnek. Tehát nekünk is meg kell kérni ilyen helyzetben ugyanez. Ez valahogy így kell, hogy működjön.
Mire asszociálsz a következő szavakból? Idegen nyelv. Angol. Angol. Duna. Pozsonyi. Sport. Padló. Emlékkönyv. Szúnyog. Csönd. Zene. Vasárnap. Cigi. Másodfokú egyenlet. Úristen, azt tudtam valamikor, az ilyen... az ilyen zárójeles, meg matematika óra. Ébresztő óra. Nyár. Csont. Rizskoch. Mi? Rizskoch. Az mi? Étel. Rizskoch. Rizskók. Rizskoch. Mindegy, Nekünk a kollégiumban volt ilyen ebédre, hogy rizskók, azt utáltam. Egyébként szinte mindent kók. Megeszek. Az koch. Mi úgy mondtuk ott, hogy rizskók. És utáltam. Hát ezt nem szeretem. Vas utca. Hát ez a színművészeti.